Köszönöm szépen, hogy a zord és tavaszinak egyáltalán nem mondható időjárás ellenére ennyien kijöttek, megtisztelnek minket, és közösen tudunk ünnepelni. Már most pártkülönbség köztünk nem lent, hanem mindnyájan hazafiak és hazafiságunk érzétében egy párt vagyunk. Ezek Kossuth Lajos szavai voltak, és pont ezek a szavak, ez az idézet, az a gondolat, ami legjobban megmutatja a mai viszonyulásomat ehhez az ünnephez. Külön köszönteném Máté Istvánt és feleségét, Lantos Györgyit, aki ezt a szobrot alkotta, de úgy hallom, hogy még nem tudtak ideérni, úton vannak, várjuk őket, reméljük hamarosan megérkeznek. Az ünnep mindig más, mint a hétköznap. Különösen igaz a nemzeti ünnepre, március 15-ére. Ez egy emlékezés, és nem pusztán megemlékezés. Ennek az emlékezésnek a segítségével rátalálhatunk valamire belül, saját magunkba, amely meggyőződésem szerint felületes mászként rántottatott, vagy akár újként magunkra festett különbségek megkapargatásával azonnal utat tör magának. Ez pedig a hazaszeretet. Azért én szólok, mert én beszéltem első alkalommal a Duna-Harasztinak a képviselőjével. Segesvári, illetve Fejéregyházi Petőfiről kértek volna egy másolatot, de aztán végül abba egyeztünk meg, hogy nem készül róla még egy másolat, hiszen annak a másod példánya már Detken, Gyöngyös mellett egy településen van, és nem igazán volna szerencsés, hogyha egy harmadik példány is készülne belőle, és akkor így egy teljesen új Petőfit beegyeztünk meg, és akkor ezt készítette a feleségem a kivitelezésben, meg részt vettem, illetve ez az idő rövidsége miatt egymás segítségére voltunk utalva ebbe a munkába. Hogy készül egy szobor? Ezt naívan kérdezem én, hogy van egy ötlet, vagy van egy felkérés, hogy szeretnének alá mondjuk egy köztevi szobrot csináltatni, és az előbb, ahogy a művész úr említette, ugye volt egy ilyen előzmény már, egy korábbi Petőfi szobor, vagy készül egy új Petőfi szobor? Hát először is ugye az ember meghallgatja a megrendelő elképzelését, és úgy megismerkedik a helyszínnel, azokkal, akik szeretnék ezt a szobrot megrendelni, és abból már kiderül, hogy körülbelül mi az elképzelés, és mi az, amit szeretnének, és hát onnantól már tulajdonképpen szakmai dolog az egész, meg kicsit lelki, vagy talán nagyon, hogy ki hogy áll ehhez. Na most Petőfiről nem olyan nagyon nehéz szép szobrot csinálni, mert egyáltalán az egész világa, a megjelenése, ha egy néhány verset elolvas az ember, akkor már úgy összeáll a kép, hogy mit lehet csinálni. A fiatalság az egyértelmű, és hát most ennél a szobornál is azt vettük alapul elsősorban, amit a daguerreotípiáról lát az ember, és az a, azt hiszem, a leghitelesebb, mert sok romantikus festmény, romantikus szobor is készült róla, és attól egy kicsit úgy óvakodtam például én, hogy ne afelé menjek el, hanem inkább a konkrétum az, ami közelebb legyen a szoborhoz is, tehát maga a daguerreotípia, ami azért hiteles, gondolom. Hogyha ilyen történelmi szemét formál meg az ember, akkor mindig azzal kezdődik egyébként a szobor készítése, hogy az ember elkezd utána olvasni, ha nem ismeri. Petőfiről tanultunk sokat, és őről illik tudni dolgokat, tehát itt már nem ezzel kezdődik, viszont tudjuk a történelmi szerepét, tudjuk a forradalmi
gondolkodását, tehát itt őt magát így már ismertük. De nagyon fontos megismerni azt a személyt, akiről egy szobrot készít az ember, és komoly dolog, mert nem szabad mellé beszélni. És a mai korban lesznek, vagy lehetnek ilyen figurák, mint a Tötőfi? Hát szeretném. Én szeretném. Nem arra halad a világ, de reméljük, hogy azért kivételek mindig lesznek. Köszönöm szépen.